Álmos? Nem nyert. Álmosba hátlunk. Itt hejtőzik valahol. A kis komisz. Megölöm, aki még egyszer azt mondja. Komisz! Ennek meg mi baja? Még te kiégted? Drág a barátom. Te sóztad hánk ezt a lejátszhatatosságú löttyöt. Nem de bár. Az olyan elhelyett kéklekalással, hogy az fehér egy becsületsértéssel. Na és, kis pénz, kis pia. Nem ti mondtátok, hogy olcsón kell kihozni a búcsú bulit? 7 deci vérből nem lehet finanszírozni egy komplet honfoglalást? A honfoglalás. Gyehünk! Gyehünk! Talpra! Talpra. Talpra magyar. Há? Talpra magyar? Talpra magyar? Pam-pa-pa-pan? Hia! Hia! Ehhez most nincs időnk, drága barátom. Hív a haza. Most mi van? Ne engem kérdezz. Meddig kémleljük még a látatárt? Mit tudom én? Ugyanúgy először foglalok hont, mint te. Nem indulhatunk el csak úgy egy szó nélkül. Kell egy kis hatásszünet. Meg talán mondhatnánk is nekik valami biztatót. Kiknek? 600 000 magyar várja a hátunk mögött, hogy megadjuk a jelet. Itt ugyan egy darab sincs. Az nem lehet. Nem mehettek el nélkülünk. Nem vagyunk a 7 vezér. 5. Hogy érted ezt? Csak 5-en vagyunk. Ki hiányzik? Kond. És Kond. Ihigylem őket. Biztos, ha veszem, hogy nem ittak. Utoljára mondom. Aki még egyszer azt mondja, komisz. 2 vezérrel nem sokra mennek. Főleg Gondal. És Kondal. Még nem lehetnek messze. Akkor miért nem megyünk már utánuk? Utáluk! Utálom! Ha itt maradnál, nem indulnék még én sem. Ha nem indulnál, nem lenne érkezésem. Hová is mennék, hová is lennék egyedül én. Nélküled nem kell útlevél. Az otthon itt van, ha jössz mellettem. Még ha nem is nézel rám. Tudod, már régen észrevettem, hogy szemedben én hazáig látok simán, ellátok simán. Rád nézek néha némán, s az otthon visszanéz rám. Az otthon ott lesz, ahol megállunk. Ki régen felvett, rég nincs már. Magunkban súgjuk, csak tegyél le, mert ma végre megtaláltuk. Más lett a táj. Egy szívhez szalad sok kis ér, sok szívet hajt egy cseppnyi vér. S ha messze lennél, ó, elég lesz mindig 4 liter. Hazáig elmész ennyivel, ha menni kell, de most jönnöd kell. Hazaérni.
éltünk, hidd el. Aha, azért kíváncsi lennék, hogy miért nem ébresztettek föl. Úgy itt hagytak kéhlek alással, mint Eba szahahát. Mi az a szahaha? Nem szahaha, szahaha, szaha. Nem mindegy kéhlek. Ami azt illeti, egyáltalán nem mindegy. Nagyon idegesítő, hogy nem tudsz rendesen magyarul beszélni. Tudnék, ha akarnék, de nem akarok. Én tudnélik Ahisztokhata vagyok. Én vagyok az uralkodó osztály. Akkor mi osztálytársak vagyunk, öregem. Mi mégis ki tudjuk mondani, hogy srába gömbre, bökre, sökre, ha? Nem? De is nem. Sárga körbe, sörge. Gratulálok. Szép kis vezérhelyi vannak szegény magyarok. Csak a szép kis vezéreknek nincsenek szegény magyarjai. Kivéve Ondot és Gondot. De hol az ördögben lehetnek? Te, Ond! Mondtam már, hogy te vagy Ond. Én Kond vagyok. Az előbb azt mondtad, én vagyok Kond. Én azt mondtam, én vagyok Kond. De ha én vagyok Kond, akkor te vagy Ond. És én vagyok Kond, vagy te... Mondd, mit akarsz. Na tessék! Mi tessék? Azt mondtad, Kond, mit akarsz? Ha én vagyok Kond, akkor mégiscsak te vagy Ond, nem? Nem. Azt mondtam, hogy mondd. Hogy mondjad már, hogy mit akarsz. Miért mondtad az előbb azt, hogy te Ond? Miért? Nem úgy hívnak? Szehetem az új sportokat, de ez már sok. Mindjárt összeesem a fáradtságtól kéhlek alással. Hát ennél összébb tudsz esni, fizethetsz nekem egy kupa. Egy kupa? Egy kupa mit? Nem azt. Nem mit? Tessék, mondd csak ki. Nem? Micsodát? Nem. Kanca tejet? Kancatejet. Nem azt. Ja. Az nem ugyanaz, mint a kumisz. Maradjatok már csendben. Így nem lehet vadászni. 3 hete csak bogyókon meg leveleken élünk. Bogyó. Sárga bogyó? Levél? Sárga! Ez hülye. Kis sárga bogyók. Fáradtság ellen. Egy levélen 10 darab. A magyarok nagy találmánya. Híresek leszünk? Úgy fogják hívni, hogy C-vitamin. Nem értem. Miért C? És miért pont vitamin? Mi a jó abban, hogy apró, sárga bogyókat gyömöszölsz egy levélbe? Pedig jó ötletnek tűnt. Az meg ott a vacsorának tűnik. Te, Ond! Kond! Tessék! Kond! Tessék! Hogy tessék? Az előbb üvöltött ide, hogy Kond! Mert én vagyok Kond! Aha. Hát, figyelj, nem akarok beleszólni, de fel kéne keresned a sámánt. Szerintem ez már kóros. A te átkozott falágságod, az a kóros. És nem tudom fölkeresni a sámánt, mert elment a többiekkel. Mi meg beszorultunk miattad. Ha jól emlékszem, egyelőre csak én szorultam be, és nem miattam, hanem mert olyan szűk itt a hely. Mégis mire számítottál egy szorosban? Persze. Beszorulni egy résbe, amin 600 000 magyar átment szekerestül. Mert állandóan zabász, mint egy disznó. De én vagyok az oka. Minek engedtelek előre? Tudhattam volna, hogy ez lesz. El se kellett volna indulnunk. Ha jól emlékszem, egyáltalán nem tiltakoztál, kedves borulátó barátocskám. Még a búcsú esten is csak hallgattam, mint egy faszent. Minek jártassam a számat? Szó igazat. Betörik a fejed.
Megöltem Ondot. Ez kont! Az mindegy. Na, de hogy került ide egyedül? És hol vannak a magyarok? És hol van On? Itt vagyok a hágóban. Mi az, hogy hágó? Nem rágó, hágó. Ja. De mi az, hogy ott van? Megmondtam előre. Te jössz? Hát, nem vagyok formában. Bocs, de azt hittem, hogy egy szarvasagancs. Talán azért, mert ez egy szarvasagancs. Többször nem fordul elő. Búcsúesten is ezt mondtad, amikor elkezdtétek vedelni a kumiszt, és... Örülök, hogy jól szórakoztok. Haha. Hát ne haragudj, öregem, de kinek? Kinek integettél, ha ti mentetek át utoljára, mi? Kodnak! Ó, hazának, te őstulok! Ennyit azért megérdemelnek a végtelen sztyeppék, nem? Baj, hogy belém még szorult egy kis jó érzés. A beszorulás hagyjuk! De hol látsz itt végtelen sztyeppét? Minden csupa szikla! Vettem észre, okos tojás. Inkább azt mondd meg, mit csináljak. Ne zabálj, annyit azt csinál. Na most már mindegy, úgyis örökre itt ragadunk. Magyarok meg sehol. De, ott van egy. Otco, szeja, papíros, puszkapot. Tessék, ha szejnek papíros, puszkapot. Otco, papíros, szeja, puszkapot. Ez nem magyar, kérlek halása. Hát mi lenne? A magyarok nem ilyen szűk szemű, alacsony kis, feketehajú fura figurák? De, persze. Szejnek papíros, puszkapot. Otco. De akkor mi miért nem olyanok vagyunk? Biztos, mert mi vezérek vagyunk, ők meg nem. Ja. Semmi baj, beszorulás. Szegít, szok, ügyes találmány. És, Otco, tessék. Ez tényleg nem magyar. Kínai árusz, mindig segít szegény magyaroknak. Oconat, sok pici cucc, puszkapot, szejmet, papíroszt. Melyik az a szeljem? Ez. De nem szejem, hanem szejem. De fiatal úrnak jobb lenne most puszkapor. És az mire jó? Meggyújt, eszalad, és lesz nagy tűzijáték. Szikla, pum-pang, icipici kis részekre. És, Oco. Mi az áha? Áha? Mibe kehül? Ó, nagyon Oco. Biztos meg tud egyezni. Hát persze, aranyom. Hát ez nem is kérdés. Itt adod nekünk ezt a puszka izét, és nem kapsz 3 hatalmasat arra a gyönyörű kis buksidra, Tas barátomtól. Na? Nem mindenki jól jár. Ajjaj, az nagyon kevés. 3 az nagyon kevés. Hát, 4. 4 is nagyon Oco. mi 4? 4 mi? Odadom nektek puszkaizé. És 4 hatalmasat nem kapok gyönyörű bukszira, Tas baráttól. 4. Hát ezt meg kell beszélnünk. Rendben van. Akkor 4-et nem kapsz. 5. Az előbb túl Ocot mondtam. 5. Na ne feszíts túl a húrt, anyukám! Jó. Semmi baj. Csak vicceltem. Tessék. Ja. Ezt kell meggyújtani, aztán gyorsan elszalad. Ki tud tüzet csiholni? Hát ne számíts, a mi törzsünkben ez a póknép dolga volt. Én egyszer láttam, hogy csinálják. 2 fadarab kell hozzá. Tűz, fadarab, pici fa. Tűz, fadarab, pici fa. Tűz, fa. Esküszöm, ez jobban idegesít, mintha valaki azt mondja. Meg ne kérdezz, hogy mit. Mit? Tudom, hogy tudod. Mit tudok? Jaj, ne erőlködj, öregem. Mindig addig kérdezősködtök, amíg azt nem mondom, hogy komisz.
Pici fadarabkák vannak benne, miknek színes a végük. A magyarok nagy találmánya, híresek leszünk, és az lesz a neve, hogy Gyufa. Ez az. Gyufa. Gyufa? Hát ennek semmi értelme. És különben is mi a jó abban, hogy kis fadarabkáknak színes a végük? Zsebre is lehet tenni. Ne. Zsebhe? Hol rontottam el? Hol van Kond? Amott a tűznél. Én tudtam előre, hogy ebből nem lesz semmi. Miért nem mondtad, hogy ég a tűz? Merek én mondani valamit? Mindegy, na. Ez a lényeg, hogy meggyújthatjuk ezt a... micsodát. Szabad érdeklődnöm, hogy mire készültök? Jogi, csak meggyújtjuk ezt a puszkaizét. Most. Mit is kell még csinálni? A kis hölgy azt mondta, hogy el is kell még szaladni, kérlek a lássan. Valamit nem értek. Nem a sziklához kellett ez az izé? De! Miért? Átjutottunk. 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 Nem akarok ünneprontó lenni, de ez azért túlzás. Én speciál nem jutottam át. Esetleg, ha egy kicsit behúznád a hasad. Ha csak úgy nem. Na, hozzátok át a lovakat. Én addig elbeszélgetek egy kicsit Onddal. Hé, nem is biztos, hogy az én vagyok. Honnan tudod, hogy nem ő Ond és én Kond? Hagyjátok már abba. Indulnunk kell. Hát mindjárt este van. Este van. Este van. Este van, este van. Pam, pa, pa, pam, pa, pam. Ki? Nyugalom. Nyugalom, Hága bahátom. Óhákig elhallgatnánk, de most meg kell kehesnünk a magyarokat. Mi van ráírva? Fehér varú reja, mene hodú útú reja. Parancsolsz, kérlek. Mondom, fehér varú. Na ne, fehér varjú nincs is. Lehet, hogy ez csak egy íhásos emlék. Akkor felejtsük el. Utánam! Ajánlhatom ezt a villányi Cabernet Sauvignont? Csak neked lett félretéve. Ez már a harmadik, Béla. Igen? Neked meg a második. Második mi? Második orrbeleütögetés. Bele szemtelenkedés. Második felségsértegetés. Érted?
Elségsértegetés. Azért, mert én csak egy ágyas vagyok, te meg... Trónos? Trónos, ez jó. Te ágyas, én meg trónos. Érted? Trónos, meg koronás, meg jogaros, meg Iszákos? 3. Sajnálom, hogy elvesztetted a fejed, angyalom. Ez jó. Elvesztette a fejét. Értitek? A fejét elvesztette! Értitek? Nem értitek. Vigyétek a vesztőhelyre! Mit csinálsz, te ütődött? Azt mondtad, vigyük a vesztőhelyre. Micsodát? Mit tudom én? Te vagy a király. Én csak az első alabárdos vagyok. Második. Mi van? Második alabárdos vagy. Én vagyok az első. Nem igaz. De igaz. Igen? Akkor miért nálam van a jogar és nem nálad? Mert te vagy olyan hülye, hogy azt akartad a vesztőhelyre vinni. Miért? Vigyétek a vesztőhelyre. Szerinted ez mit jelent? Hát nem azt, hogy a jogart vigyük. Hanem ugyan mit? Az ajtót. Psst, ez anonimus lesz. Ki az? De ki a ő? Ki van odakint? Én. Én? Nem lehet én. Viszont én sem lehetek ő. Mi a neved, kopogó idegen? A nevem? Igen. Hogy hívnak, gyermeke? Mi áll a névjegyeden? Jegyző. Áhá, szóval jegyző. És még? Más nincs rajta? Nincs, csak ennyi. Pont, jegyző. Remek! Pont, téged vártunk. Bújj be, jegyzőkém! Hivattál, királyom? Na, ne vágj már olyan gyászos képet. Eszembe jutott valami. Csak nem. Csak nem. Hiába vigyorogsz olyan gúnyosan. Fontos feladattal bízlak meg. Előre. Meg utánam. Ihaj-csuhaj, helye-huja. Azt nagyon tudjátok. Csak azt nem tudjátok, hogy hol a bánatba vagyunk. Mit keresünk itt egyáltalán? Remélem egy fogadót. Ennék már egy jó paprikás krumplit. Mi az a krumpli? Az olyasmi, mint a paprika. Miért, az mi? Mit tudom én? Csak úgy megkívántam, baj? A baj az, aranyapám, hogy fogalmunk sincs róla, hogy merre kell mennünk. Én már látom. Látom a fényt. Attól tartok, ha megint szavalni próbálsz, valaki nagyon fejbe fog ütni, kérlek alássam. Nem, ez most igazi. Igazi fény ott. Fogadok, hogy úgyse fogadó lesz. Azt majd meglátjuk. Ja, utánam! Ja! Már minden túl világos, sötétíts el szívem, hogy még hihessek én valamiben.
haver! Leszállnál a csajomról? Oh, pardon. Már minden túl világos. Sötétíts el szívem, hogy még hihessek én. Jaj, valamiben. Csak át ne látnék rajtad, úgy, mint egy szakadt szitán. Csak ne lennék ilyen kis ész kombány. Tánc! Mi az, hogy vajdzsem? Mi svéd asztalt akarunk. Milyen szállodában van svéd asztal? Vagy dán. Sajnálom, uraim, csak kontinentális reggelink van 7-től 9-ig. És a szauna? Mi a helyzet a szaunával? Amivel kérem? Ilyen kis fabódé, ahol a melegbe lehet üldögélni. Mesztelenül. Ja, miért nem ezzel kezdte? Az udvar végén jobbra. Itt mifelénk elég, ha letolja a gatyáját. Az bízom csak ránk. Maga a viking vagy én? Ho, csak akkor, hogyha kiveszik a szobát. Még csak azt kéne, hogy mindenki ide járjon. Szaunni. Aztán meg szépen lelép, mint aki jól végezte a dolgát. Ide figyeljen, jó ember. Ha akarja, kiveszik az egész emeletet. Az bajosan, mert csak egy szobám van. Pótágyazható? Bocsánat, anyapám. Véletlenül hallottuk, hogy sokat látott fickók vagytok. Csak én. Ezek folyton részegek. Szóval, mint ilyen nagy világutazók. Ja, világpiások. Kumiszturizmus. Gondoltam, megkérdezem. Nem láttatok valahol véletlenül 600 000 magyart? Micsodát? Hány? Micsodát? Magyarokat. Mi vezetjük. De akarom mondani, mi vagyunk a vezéreik. Ez itt előd. Ő ond. Kond. Ő tas. Ő ruba. Ő pedig töltön. Huba? Ja? Nevem Huba, és nem Huba. Én pedig álmos vagyok. Sajnálom, uram, nincs szabad szobám, de gondolják, nyugodtan szaunhatnak egyet. Mondja, mifélek azok a magyarok? Látták, nem? De ide ugyan be nem teszik többet a lábukat. Ha azt hiszik, akkora üzletet csináltak azzal a fehér gebével. Aludjanak csak a zöldelő mezőiken, meg a kövér földjeiken. Az idegenforgalom még a mi kezünkben van. Éljen a Panszláv Unió! Hát ez király. Írjál valami szépet, jegyzőkém, ha? Valami nagy művet az utókornak. Mecenatúra zsarnok, kultúrdiktátor. Jaj. Még ha diktálna, de nem. Keres valami gigantikus témát, jegyzőkém. Gigantikus köszönetem. Mégis hol, drága Bélám? Kérdezem én tőled. Mégis hol? Hol? Jaj! A patakok története? Vagy legyen inkább a lazacok bevonulása? Zseniális! A páfrányok bejövetele. Na, alapmű, kapkodni fogják. Na, hát ez meg még jobb. A lovag dicsőtettei, ha? Tuti kassza siker. Ahogy mondod. Pedig anyám, hogy oda volt a kancelláriáért. Karrier lehetőség, meg dinamikus csapat. Köszi. A végén még fogom magam, és átállok a sötét oldalra.
Ez nem mi volt? Inkább ki? Valaki ajgatott. Ami azt illeti, hajtam még keresztül is esett. Ahó. Ki van itt? Inkább mi? Valaki azt mondta, Lehet, hogy az éhségtől. Egy nagy kondér gulyással álmodtam. Többek között. Mi az a gulyás? Az olyasmi, mint a csikós. Na jó, ebből elég. Ha nem indulunk el, sosem találjuk meg a magyarokat. Magyarok. Na, ez nem is rossz. A magyarok tettei. Megvan a cím. Köszönöm! A magyarok tettei, sőt, Gesta Hungarorum. Micsoda téma. Csak azt tudnám, ki volt ez a 6 őrült. 7. Na, haladunk. Nem mondtam soha még, hogy baby ez semmiség, hogy baby nekem ez nem fáj. Karcolás az egész, de ilyen jó szövegrész az én szerepemhez nem jár. Én csak a padlót fogom, mikor az élet lenyom, pont akkor sosincs ott senki, akinek benyöghetném. Ne izgulj úgy kicsikém, figyeld meg, fel fogok kelni. Minek, ha senki se sajnál már, minek, ha senki se sajnál. Nem leszek az, aki nyer, ha nincs egy tapasztalt sajnál. Ha nincs egy tapasztalt sajnál. Megint beefsteak. Örülj, hogy hoztam a vendégmenüből. Ha a főnök megtudja, nekem vége. Hát a vendégek megkóstolják, akkor is véged. De nem kóstolják meg. Egy darab vendégünk nem volt, amióta elfoglaltuk ezt a nyambat hotelt. Még mindig jobb ét, mint odakint keresni azt az ijedős királyt. Én nem tudom, ez a vén hülye patukán mit akar ettől a poros kis országtól? De sürgős! Nem kerget a tatár! Szobát parancsol? Nem, az aranyeremet jöttem kezeltetni. Akkor sajnos rossz helyen tetszik járni. Ez itt! Még jó, hogy szobát parancsolok. Az Úristen parancsolnék egy szállodában, ha nem szobát. Jól van, na. Kérdezni azért csak szabad, nem? Neve? Bab. Tuba. Tuba. Ura egy név. Olyan, mintha nem is igazi lenne. Foglalkozása? K betűvel kezdődik. K betűvel kezdődik. Piros pacsizni nem óhajt. Mindegy nekem végül is. Na jó, reggelit kér. Nem hinném. A hatos a magáért. A lépcső után balra. Lehet, hogy lesznek vendégeim. Olyan katonafélék. Tudja, olyan vezérszerűek. Hogy ne tudná? Vagy küldök egy olyan üzenetfélét a szobaszerűjébe. Te álmos? Mondd! Tessék? Semmi. Persze, hogy semmi. Senki és semmi. Én mondtam előre. Álljon meg a menet, aranyapáim. Mi ez a negatív hozzáállás? Én a magam részéről nem fogok veszni hagyni egy ilyen zsíros kis állást. A magyarok nélkül sose kerülünk vissza a húsos fazék mellé, azt garantálhatom. Megkérhetlek, hogy ne beszélj nekem zsírról, meg húsos fazékról? Hát, akárhogy forgatjuk, drága barátom, ahogy egy okohi ahisztokata úri ember mondotta, a kocka el van vetve, kérlek alássak. Akárhogy forgatjuk. Kocka, ez az.
Forgatjuk. Kocka. Akárhogy, kocka. Na, ne. Nem tudnád néha befogni a szád? Egy kocka, ami sok kicsi kockából áll. A magyarok nagy találmánya. Híresek leszünk. És úgy fogják hívni, hogy... Bűvös kocka, mi? Dehogy is. Annak semmi értelme. Rubik kocka lesz a neve. És mire jó ez a micsoda? Addig kell forgatni, amíg minden oldala egyszínű nem lesz. Előd. Ha? Minden oldala egyszínű. Mondasz valamit. Na úgy, ahogy el van betve kéklekalással. Ti is láttátok, amit én? Hát, nem tudom, te mit láttál, de amilyet én láttam, olyat még nem láttam. Valóban gyönyörű kis teremtések voltak kéklekalással. Azok a mokány kis formák. A fekete haj. Azok a húzott szemek. Magyarok! Mit művelsz, az oda tegyen le, hogy szólok a szakásnak! Ez mi van így? Egyik őrült a másik után! Most aranyapám, de én azt hittem, hogy... Tudja, mi a magyarokat keressük. Maguk is? Hiába. Batukán fél éve hajkurásza őket. Egyszerűen eltűntek, köddé váltak. Slusszpász, volt magyar, nincs magyar. Én megmondtam. Fogadni mennék, hogy szobájuk sincs. Meg ahogy tévedni tetszik. Annyi a szabad szobánk, mint a tenger. Az mennyi? 1. De nagyon jó fekvésű. Akkor szabad a becses neveiket? Na, mi van? Semmi. Ott vannak még. Ott, mind a heten. Addig próbáljuk el még egyszer. Rossz híreket hoztunk, ó nagy Batukán! Azt mondtad, hogy batyukám. Azt nem veszem észre. Jól van, akkor mondd egyedül. Dehogy mondom. Olyan hülyének nézek én ki. Igen. Mit igen? Hülyén nézel ki a nagy szőrös sapkádban. Főleg így hátulról. Te is így néztél ki az előbb, mikor benéztél. Tényleg mi van? Az a 7 idióta csak áll a portás, meg sír. Ja, nem? Elnézést kérek. Tudom, hogy ezek nem igazi nevek. De először ez a tuba, aztán meg ez a tőt. Nem tuba, huba. Igen. És hogy érti azt, hogy nem igaziak? Mi mind igazi húriemberek vagyunk. És igazi vezérek. Pontosabban egyelőre csak olyan vezérszerűségek. Olyan katonafélék? Ez a helyes kifejezés. Várja már magukat valaki fent a 6-osban. Maguké a 9-es. Hogy kérlek, inkább én. Mi az? Ha nem a vezérek, ne zavarjanak! A vezérek vagyunk. De nem az enyémek. Az nem olyan biztos, aranyapám? De biztos. Én a nagyban aludtam, maguk meg fogják és rám törnek. Na jó szakát. Oh, pardon?
Ön magyar? Úgy nézek én ki? Hát nagyjából. Na jó van, ebből elég. Nem vagyok magyar. És ami azt illeti, nem is szeretnék az lenni. Elegem van ebből az átkozott országból. Akkor menjünk aludni. Gondolom vezérek, álnéven. Igen. De ez titok. Már várnak minket. A 6-osban van a gyűlés. Ott van a többi ápolt is. Lók. Feküdjetek már le, aranyapáim! Hát holnap is lesz nap! De minek? Soha nem történik semmi. Már egy hete csak a... Már egy hete csak a... Csak a ma... Már egy hete csak a ma... A ma... A mamát se ismerhet Háka bahátom, ha nem hagyod abba. Most szépen eltesszük magunkat holnap, ha... Na végre, egy jó hír. Rossz híreket hoztunk, ó, nagy Batyukán! Megint azt mondtad, hogy Batyukám. Ő nem mondtam. Nem hiszem el. Mondjuk el még egyszer. Rossz híreket Nézést. Már itt sem vagyunk. És nem is voltunk. Nem is tudtam, hogy folklór műsor is jár a szobához. Mit batyukámoztok itt? Gyenge elmélyűek. Nem megmondtam, hogy inkognitóban vagyok? Nem mondtad, de látjuk. És nagyon jól áll. Ez kimonó, te hólyag. Az inkognitó azt jelenti, hogy senki nem tudja, hogy ki vagyok. De én tudom. Nem ő a nagy... Gasnár! Te mongol idióta. Azt mondjátok, mi van a magyarok vezéreivel? Főleg azzal a királlyal. Megvannak? Nem egészen. Hogy nem egészen? Nincsenek. Na jó, ebből elég. Üzenet a nagy Batukánnak. Kimonóban van! Miféle üzenet? És miért nem lőtted be az ablakon, ahogy drámai pillanatokban szokás? Miért nem lőttem be az ablakon? Jó vicc. Hát micsoda nyilvesszők ezek? Nem a mi szabványunk, az biztos. Alkalmi vétel volt. Egy nagy darab meleg sózta rám. Valami éhes. Vagy szomjas. Meg a had cimborája. Nem ismered a régi svájci mondást? A magyarok nyilaitól ments meg, uram, minket! Holnapra 100-szor leírom! Világos! Otthon kánválasztás lesz. Igen? Igen? Igen. Igen. Akkor sem maradnék, hogyha azok az átkozott főmagyarok itt lennének a szomszéd szobába. Csendesebben, aranyapáim! Szóljatok a recepción, hogy kérem a számlát. Megyünk haza. Igen? Igen. Este valahogy nagyobb volt a nyüzsgés. Árva a ház. Árva a ház. Nincs kaca. Nincs kaca. Eltűntek.
Reggelre mindenki eltűnt. Mindenki eltűnt, és reggel van. Egyszer még sokra viszed, aranyapám. Nem értitek? Eltűntek. Lefeküdtünk aludni, és mire felébredtünk, sehol senki. Pont úgy, mint a búcsúest után. Ez feletté érdekes. Na hát, én hülye, meg már kezdtem azt hinni, hogy baromi unalmas. Te beszélsz. Ha jól emlékszem, akkor reggel te is eltűntél. Konddal együtt. Így összekeverve nem is olyan rossz. De rossz! Elegem van az összekeverésből. Kond! Kond! Olyan nehéz ezt megjegyezni. Nem értitek? Egyszer már megtörtént, és most megint arra ébredtünk, hogy amíg aludtunk, mindenki elment. Fel sem ébresztettek. Mi következik ebből? Hogy kérjük a panaszkönyvet? Hogy nem adunk bohavalót? Hogy itt kell maradnunk. Ez jel. Én nem hiszek a jelekbe. És fogalmam sincs, hogy mit csinálnak egy gazdátlan hotelben, ahonnan még a tulaj is lelépett. Egy Grand Hotel, bomba biznisz mindig. Hosszú folyosó kell ajtókkal, a tingbápulton egy hajtókkal, És egy-két buxus a luxus miatt. kell még számos kulcs, de ezzel tényleg slussz és passz. Max egy passzázs, na meg egy hal, és egy masszásszalon sanszokkal. Egy Grand Hotel, bomba biznisz mindig. Pa-pa-parám. Grand a bevétel, az arany élet ízlik. Pa-pa-parám. A recept jó, kell egy recepció, és a vendég csenget, veri fel a csendet, te pedig az árat. Ha óhaja támad, És jön a nagy jat, mert a pultod alatt valahogy mindig akad. műsoros estély esztráddal, vagy pámixellány extrákkal. Egy Grand Hotel, bomba biznisz mindig. Pa-pa-parám. Grand a bevétel, az arany élet ízlik. Pa-pa-parám. Egy Grand Hotel, bomba biznisz tényleg. Pa-pa-parám. Grand bevétel, kicsi munka, nagy élet. Pa-pa-parám. Apropó. És mi lesz a magyarokkal? Mi lenne? Eddig is megvoltak nélkülünk. Megvoltak, mi? Hát most sincsenek meg. Na jó, szavazzunk. Ki szavaz a szállodaiparra és a gazdagságra, és ki a keresgélésre és a vándorlásra? De, most mi van? Így nem lehet szavazni, csak a külön-külön kérdezem. Ja. Tas? Miért pont én? Te vagy a tas, nem? De. No, te mire szavazol? Hogy válasszunk új szavazásvezért. Kösz. Magamra értettem. Na jó. Ki szavaz arra, hogy én vezessem a szavazást, és ki szavaz arra, hogy előd. Most mi van? Na jó, én vezetem a szavazást, és kész. Majd én. Én tudtam előre, hogy ez lesz. Ez jel. A sors úgy akarja, hogy kehessük tovább a magyarokat. Ai,
Ne strapáld magad, csak én vagyok. Elárulnád, hogy kinek erőlködsz? 9 éve itt állsz és várod, hogy valaki megtapsolja ezt a hülye Petrence számot. Még mindig nem tűnt fel, hogy nem jár erre a kutya sem. Mégis meddig akarsz itt átcsorogni, mint egy élő tilalomfa? Elegem van a potyázásból, érted? Azt ígérted, hogy feleségül veszel és elviszel a fővárosba. Nem sokára 16 éves vénylány leszek. Te meg itt játszod a parasz gyereket. Szeretnéd, ha elmennék, mi? Hát azt lesheted. Vegyél feleségül és vigyél el Budára. Hallod, te paraszt? Melyik út megy el itt Budára, mi? Hallod? Hé, paraszt! Hallod? Te! Szólalj meg! Te! Díszjobbágy! Hallod? Kicsi Beatrice, takarót simítsd le. Rég várom már a mi járunk. Bianco cseck volt a csókod annó, azóta az író. Kicsi Beatrice, ez csak a vágyunk széle. Miért nem vágunk a közepén? Hová tűnt az ígéret, ó, a szép szó? Amore zero, no, no, no. Üdv, aranyapám! Üdv! Hol van itt üdv manapság, kérdem én? Már amióta egy ilyen gonosz, műveletlen király uralkodik szegény országunkon. Mi az a király? Valami vezérféle? Vezér? Szép kis vezér az ilyen. Mi? Sanyargatja a népet? Nem? Milyen népet? A magyarokat? Ugyan már magyarokat. Hol vannak itt már magyarok? Csupa Taján, meg Digó, meg ki tudja még miféle szerzet. Ez a Mátyás ide csődíti a kedves neje egész pereputját, nem? Igazán nem csodálkoznék, ha kentek azt mondanák. Le, Mátyásra! Ugyan már. Miért mondanák ilyeneket, aranyapám? Miért? Tudja, micsoda rongyrázás megy az udvarban? Arany villával csipegetik a sült kappant, mint a firenzei hamakosok. Tényleg, ugye nem késtük le a vacsorát? Vacsorát? Egy falat jóféle étel nem sok, annyi sem jut mostanában. Nem igaz? Ez neki gazdasági fellendülés, ugye? Mondják csak meg, komolyan. Cseppet sem csodálkoznék, ha azt mondanák, vesszem Mátyás. Mit akar folyton ezzel a Mátyással? Nem is ismerjük. Pedig senkinek nincs akkora orra, mint neki. Akkora orra van, mint egy templom. Én nem csodálnám, ha azt mondanák, Mátyás a nevetségesen nagy orra. És mi lenne, ha inkább azt mondanák? Egyre szimpatikusabb ez a Mátyás. És miért? Mert folyton árruhában járkál, ahelyett, hogy uralkodna? Addig nem nyugszik, amíg valaki véletlenül azt nem mondja, vesszem Mátyás, vagy le Mátyással, vagy Mátyás az orrkirály. És akkor aztán jól deresre húzatja, és bang! 25-öt rá! Vagy le a fejét, hogy meg ne sántuljon. Ezt bezzeg élvezi. Ezt nagyon élvezi.
Milyen király az ilyen? Milyen? Mondják meg maguk! Mondják meg! Mondják meg, hogy egy áruhás digoimádó, egy szélhámos, egy kókler, egy provokátor! És mi az a digó? Olyan, mint a higó, csak nagyobb. Ez nem igazság. Mi volt ez? Figyeljetek csak! Lehet, hogy a magyarok... Nem hinném, kéhlek alásan, ennek se füle, se falka, hogy pahasztosan fejezzem ki magam. És ha mégis? Még nem lehetnek messze. Hát akkor mire várunk? Rád, aranyapám! Ja, utáluk! Vadbarmok! Himsoviniszta disznók! Várjatok! Kegyed ugyebár magyar? Hogy ő magyar? Akkor talán kegyed? Hogy én? Nem látják, hogy csodaszép török nők vagyunk? Pont háremhölgynek valók. Hogy háremhölgynek. Talán inkább 3 férfinak, nem? Vagy 7-nek. Há, szóval azt hiszik, hogy csak beöltöztünk töröknek, mert be akarunk kerülni egy hárembe. Maradjál már. De figyelj, aranyanyám. Bíztám, kéhlek. Nézze, hölgyem, mi a magyar sehegeket kehessük. Több 100 000 férfi és nő, és... Több 100 000 férfi! Ne rögtessen, mert mindjárt sírva fakadok. Mit gondol? Felvettem volna ezt, ha lenne itt a környéken akár csak egyetlen egy is? Akit még nem vittek el rabszolgának, az vagy valami végvágban piál, vagy szépen a fűbe harap, még mielőtt annyit mondhatna, hogy... Petting! Mi? Miről beszél ez a nő személy? Arról beszélek, én is. Arról. Azonnal raboljanak el! És zsákmányoljatok ki! Kötözd meg! Kötözd a nyerekhez! Azonnal fűzzetek rabszínra, és adjatok el egy vasának! Vagy legalább egy pasinak. Ez nem jött be. Hát ez nem jött be. Nem. Showtime? Megjöttek az eunuchok? Hát nem nagyon. Úgy tetszene, ha tudnám, miért értem égnek. 100 szem hova tapad rám, jaj, minek néznek. Miért én vagyok a minden, s miért minden éjjel. Nézd meg, mama, a sminkem, szép lettem ilyen. Unom már, tudod, unom már, nagyon unom már, jaj, hogy unom már azt, hogy ilyen bál, és hogy olyan száj, és hogy ilyen vágy, és hogy olyan báj. Showtime, ma az órán ez áll. Megjöttek már az eunuchok? Nem úgy tűnik. A fényes tekintetű pasa mindjárt itt lesz. Ha addigra nem érnek ide, nekem lőttek. Dehogy lőttek. Mi az? Gondolod, hogy kegyelmet kapok? Ugyan, hát hol él maga? De lőni csak végtől fölfelé lőnek. Magának sejem zsinór jár. Hát arról lemondanék. Ez az. Lemondok.
Te leszel az igazgató. Na ja, meg hogy azt a mórocska elképzeli. Én ígértem be a pasának egy komplett háremet? Miért? A ledélhajadónokat hogy összeszedtem egy nap alatt? És bár meg. Extra szolgáltatások nélkül nem lehet talpon maradni. Magának így se lesz könnyű. Ide érnek. Ide fognak érni. A közvetítőben azt mondták... Közvetítőben? Igen, miért? Nagykövér bajuszos ember turbánban? Minden török turbánban van. Yusufnak hívták? Minden török Yusuf. Én Ali vagyok. Én meg Mustafa. Te is? Én is. Én meg Mohamed. Én Jumurdzsák. Te, mi van ezzel a Yusuffal? Csak az, hogy lesheti az eunukhjait. Engem is ő közvetített ki. Na látod. Igazgatónak. Hát... most már jó lesz nekem így is. Élve. Csajem csinálni? Majd figyelj leszek megvárni. Mit hadonászik bele a magánéletembe? Bocs, öreg, csak megörültem, hogy újra használhatom a fegyveremet. Tudod, hogy van ez? Ennyi év után. Hogy mi van a fegyverekkel? Tasbahátom azt próbálta kifejezni a maga pohias módján, hogy mostanság nincs hészünk férfias ehőpróbákban. Csak nem a... De bizony, kardunk hasztalan rozsdásodik hüvelyében. Férfi erőnk parlagon hever. Köszönöm, végre megjöttek. Furcsa, de az az érzésem, hogy ezek még mindig nem magyarok. Mi ebben a furcsa? Nem tűnt fel, mióta elindultunk, egyel sem találkoztunk. Már azt se tudom, hogy léteznek-e egyáltalán. Sőt, azt se tudom, hogy mi azok vagyunk-e. Én már azt se tudom, hogy megmondtam előre. Na fiam, könyveld le az urakat. Vagyis elnézést. Ezeket a... Ők azok. Maguk gyaurak? Dehogy is, mi magyar. Ázhatnánk, hogy honnan jöttünk, de az nagyon hosszú lenne, aranyapám. Külföldiek vagyunk. Vendégmunkások. Tudok disznóhús szerezni, csak szóljanak. Már szóltunk is. Akkor nevük, foglalkozásuk? Na, fiam, erre most nincs idő. A fényes tekintetű pasa, mindent. Hol az igazgató? Hadd lássam azt a kis szervező zseni. Itt vagyok. Az előbb nevezett ki. Ő lemondott? Nem igaz, csak akartam, de... Illetve nem is akartam, de hogy is, hát miért akartam volna? Na, hát akkor próbáljuk meg még egyszer. Hol az igazgató? Itt vagyok. Utoljára kérdezem. Ki ennek a nyomorult koszfészeknek az igazgatója, aki már régen megérett a sejem zsinorra? Ő az. Én lemondtam, és őt neveztem ki. Nem igaz, csak akart. Illetve nem is akart. Dehogy is, hát miért akart volna? Hát ezzel nem megyünk semmire. Hozzátok őket. Ezek a te híres eunukhjaid. Az árokparton szedtük őket össze. Azt állítják, hogy te rendelted őket. Vagy te? Hát ilyenek a háremőrök. Képzelem, milyen lehet a háremetek? Azok nem az enyémek. Az enyémek itt vannak. No csak. Ez érdekes. Tudod, mi az érdekes, aranyapám? Fogalmunk sincs, hogy mit vartyogtok itt össze. Úgy van. Mikor mutatják már meg végre a lakosztályunkat? A folklór műsor pedig köszönjük, de már a múltkor se értettük. És mi lesz a vacsorával?
A barátom valami disznóhúst emlegetett. Csak a házirendet olvastam fel, hogy mi a tilos. Külföldiek. De abszolút profik. Majd meglátjuk. Vezess a lakosztályukhoz. Elmehetsz? Halljátok? Ez a halálom. Pedig úgy hangzik, mintha ledér hajadonok mulatták az időt. Egzotikus táncaikkal. Nem? És közben kacalhásznak? Egy kis cinizmus a monotónia ellen. Nem csodálom, hogy unjátok a háremet. Hát még én. És tudjátok, hogy mire megy ki ez a játék? Hogy engem kikészítsenek. Nektek magyarázzam? Gondoltam, hát ha ismertek egy-két trükköt. Lényeg az, hogy fárasszátok ki őket, hogy még lihegni se tudjanak. Nem úgy. Tudom, hogy ez nektek nem megy, még annyira sem, mint nekem. De mit tudom én, fogócskázzatok, vagy amit akartok. A lényeg az, hogy készítsétek ki őket, különben nekem oda a tekintélyem. Na, munkára föl, fiúk. Azt sem bánom, ha egy pár tucat elszöknek közülük. Ez az ajtó például teljesen felesleges. Parancsolj, kérlek. My name is Kond. Und Kond. Mondd, ki lesz rab, s ki marad szabad. Ha minden lánc és kötél szakad, gyere, lakhat alá teszel, s foglyom leszel. Börtönbe zúgsz, ha belém esel. Tárt kapok várnak, tárt karok zárnak, puha párnak, erősebbek nálad. Sejmes ketrec, más nem tehetsz, maradsz, mert bármikor ne tőlem kérdezz, rabok legyünk-e vagy szabadok. Ha börtön a szerelem, arásra szavazok. Sejmes kedvenc, más nem tehetsz. A vágyak rabja leszel, mert a vágyak szabadok. Megkaphatsz mindent, de a börtön örök maradok. Elvesztél már, puha barna vár, szabadságba zár.
Már is mennek, hölgyeim? Te csak maradj itt. Jön a váltás. Váltás? Az éjszakai műszak. Tudtam előre. Az erdőben éjszakázunk reggel, mindig frászt kap az ember. Inkább frászt az erdőben, mint szívrohamot egy lepedőben. Jaj, kérlek, ezek az ízetlen tréfák. Ha valami ízetlen... Ez úgy hangzott, mint a puszka izé. Lehet, hogy beszorult valaki? Na, úgy hallom, már ki is szabadult. A magyarok! Nem Huba, Huba. A magyarok vezéhe vagyok. Csak egy vezér van. Rákóczi. Rákóczi ám egy túlhóst. A magyaroknak 7 vezéhe van. Álmos... Nem magyarok voltak. Határ esett. Valami... kuhucok. Bínes viszültábornok! Tessék. Ja. S ha lehet, ne ordítozzál nekem itt, fiam. Március óta itt mindig mindenki ordítozik. Tessék. Parancsol. Köszönöm. Egész nap parancsoltam. Das ist ein... Ez mi? Das ist ein üzenet a Fidelzen tábornoktól. Felolvassam? Aha. Visszavonulás! A magyarok kitörtek a gyűrűből. Már megint. Hogy én ezt hogy unom? Mikor lesz már vége? Üdv aranyapám! A magyarok vezérei vagyunk. Magyarok? Hála az égnek! Végre! Végre valahára! Uhaságod magyar? Kapaszkodjon meg, barátom. Osztrák tábornok vagyok, de ezennel megadom magam. Mehetünk. Osztrák? Fuha, pedig emlékeztet a sógoromra. Mi lesz? Fogjanak el!
cseréljenek ki valakire a magyar vezérkarból, és 3 hét múlva Bécsbe lehetek. Mi vagyunk a magyar vezérkar. És eszünk ágában sincs kicsehélni, egyikünkhez se. Márpedig én letettem a fegyvert. Ez világos, nem? Nem nagyon. Hát ez nem az én napom. Gyere, fiam! Ja. Visszavonulunk. A hotel a maguké. Schuldigunk. De, hát akkor szavazunk. Hello! Ezt most inkább kihagynák, aranyapám. A magam hészéhől, a folklór műsorról is lemondanék. Az utolsó oltsa el a lámpát. Nekem ez gyanús. Mi? Hol? Itt aludtunk az erdőben, és senki nem hozta ránk a szívbajt. Rád nem, de ránk igen. Már ne is haragudj, de te még egy folklór műsornál is hosszabb vagy. Ehune! Hínye! Hát! Tévedtem, barátom. Jöjjenek már föl, kentek, azt ideje a pénzüket, de ízibe! He! Mit mondod? Megismételnéd, aranyapám? Jöjjenek már föl, kentek, azt ideje azzal a pénzzel, meg kijövök a sodrásból ma! He! Én nem értek egy szót se. Biztos a kendőtől. Ne fizelegjék ma, hé! Mert úgy szégyen, ha igazán, hogy kinyekedik a nyakadó! Nem magyar. Tudhattam volna. Árosebben már kentekke! Üdej azzal a pénzzel, mert úgy szétszaggatom, hogy kinekkenik a nyakatok, te árosebben már! Az árosebenya! Hát már ide, no! Az a nyoldat, ne! Ne! Ha nézd ma! Dobjuk be kőbe! No? Tudtam. Hínje! Hát! Oh, elnézést, uraim. Rengeteg sorry. Nem is zavarok tovább. Hé, aranyapám! Azt te dobtad ide? Dehogy is. Mit képzel? Természetesen rúgtam. Ez egy futball. Labda. Mi az a futball? Well, ez egyelőre csak egy kísérlet. Szóval valami találmány? Olyasmi. Azért bújtunk el itt, az Isten háta mögött, hogy nyugodtan kidolgozhassuk a részleteket. Aztán visszük vissza Angliába. Remélem, számíthatok a diszkréciójukra. Uraim?
Hogy kidolgozzák a részleteket. Mi van? Nem megyünk utána? Ne viccelj már, aranyapám. Nem hallottad, hogy nem magyar? De megmentette Ond életét. Mindegy, most már hadd fusson. Töhötön barátomnak igaza van. Tartozunk ennek az úhi embernek. Csak annyit kértek, hogy játsszunk egy kicsit azzal a golyóval. És ha nyerünk, a golyó a miénk. És ha vesztünk? Kezdhetnénk már, nem? És ha vesztünk? Nyugi. Ha vesztünk, ők akkor is csak egy lovat kapnak. Képes voltál feltenni a lovadat egy játékha, amit nem is ismerünk? Minek nézett engem, aranyapám? Soha nem válnék meg a lovamtól. Azt akarod mondani, hogy... Győzni fogunk. Mikor már több a soknál a jóból, és cserét kérnél szép szolidan, beint majd megint egy régi zászló, mert a vége még odébb van. Lesz így, lesz úgy. Jön a refrén, így vagyunk, de a nagy sztori van. A 3 pont is ott áll a végén, mert a vége még odébb van. Messze még a vég, amíg engem látsz, messze még a vég, amíg rám találsz. Messze van a sípszó, a végjáték. Messze még a vég, amíg megismersz. Messze még a vég, ami van egy perc. Messze van a sípszó, hát ne várd még. Ha szúr a szív, és fáj minden tekintet, csak égsz és már úgy hív a zuhany. Zászló azért még beinthet, mert a vége még odébb van. Messze még a vég, amíg engem látsz. Messze még a vég, amíg rám találsz. Messze van a sípszó, a végjáték. Messze még a vég, amíg megismersz. Messze még a vég, ami van egy perc. Messze van a sípszó, hát ne várd még. Messze még a vég, amíg megismersz. Messze még a vég, ami van egy perc. Messze van a sípszó, hát ne várd még. Tizenegy-kettő, ide a golyót. Az nem ér. Mi 11-en voltunk, önök pedig csak 7-en. Na, az annyi, mint 3 góljukat le kell vonni. Ez meg hogy jött ki? Egy dogyú. Még csak most dolgozunk a szabályokon. Mindegy, aranyapám. Akkor 8-2. Elfelejtettem mondani, hogyha az ellenfél kapusa pont olyan magas, mint meg elfelejtettem mondani, hogy mi erre nem érünk rá, aranyapám. 4-2.
7. És ez az utolsó ajánlatom? 6. Rendben. 6-3. Hé, öreg, túlfeszíted a út. All right. See you. Még találkozunk. Valami szúr, valami ég, rám a vitamin nem hat rég, és nincs más hebben már. Keine Spitze, keine Nightlokál. Valaki nincs, valaki fáj, azt kell mondjam, hogy áj. Nincs több könnyem már, visszacsukol akkor egy hideg pohár. Tükörképen néz rám délben, a dermed krémen átnyögjük egymásnak. Ez másnap. Leröhögtes már, Dezső. Idáig alig tudtál kitántorogni, nemhogy Amerikába. Nem érted, hogy minden elúszott? Én lenulláztam magamat. Reggelre megszárad. Reggel? Hol leszek én már reggel? Valamelyik szobalány alatt, ahogy téged ismerlek. Aztán 3 nap múlva kezdődik minden előről. Ahogy magamat ismerem. Semmi nem kezdődik előről. Hát fogd már fel végre. Finito! Suspasz! Az utolsó szállítmányt már ki se fizették. Ami meg még maradt, az ráment erre a búcsúbárra. Egyetlen és utolsó reményem. Ez a lottószelvény. Mindig volt érzéked a befektetésekhez. Segíthetünk, aranyom? Nem! Ne segíts! Szikszai pubi! Eltaláltam! Meg a Rottler friciék! A magyahok vezérhelyi vagyunk. Kegyed... magyar? Egyiptom királynője vagyok, fricikém, de hát nem a műveltségedért szeretünk. Na gyertek. Azt hiszem, átmenetileg én leszek a házigazda. A rádió fültövön csap, egy szemfelszedés kéne csak, hadd lássak. Itt van. Úgy érzem, a 6-os lesz a tiétek. Nem lehetne a 9-es? Ma mindent lehet. Bocsássatok meg. Nem használ csak egy kéz, forrókát hideg slag. Nem használ csak egy hang, narancsé gyümölcság. Nem használ csak egy száj, ha nem jön már, mire másnap vár. Fuha! Ennyi népség egy hakáson és egy áhva magyar szehű sincs között. Nem érdekel, én most megmondom előre, többet nem alszom az erdőben. Én is maradnék még pár falatot. De végül is ránk fér egy kis szórakozás. Nem használ csak egy hang, narancsé gyümölcság. Nem használ csak egy száj, ha nem jön már, újra másnap vár. Kocsmáros, aranyvirág, ide a... Jobb helyeken az most átifat. Karavánba járnak az uak. Ezt táncolja Kóf és Kisinás. Nos? A nagykörút is anda trafikos. És? Postás rendőr freelancerelő. Azt hiszem, ez tényleg érthető. Igyekezzék megtanulni karavánban, csimbolyogni, dura-bugra, teve mudra, óra szól a mókanóta, szegény teve, pupocipel, de jutalma nem marad el, mindjárt itt egy oázis, és jöhet a piázás. Az életünk egy nagy karaván, mert? Mindenki ott bubot a hátán. De egy táncban éppen az a jó, akik nem kompletátolható. Gyere, Gyurikám! Itt vannak pubiék! Képzeld, még lovakat is szereztek.
Jó, mert itt csak pancsot puncsal szolgálhatunk. Ezért ugyanis nem rendelt gumiszt. De egy táncban éppen az a jó, hogy... Valami rosszat mondtam. Mondtam, hogy el fogunk késni. Egy hangot se hallok. Látták az ablakból, hogy jövünk és elbújtak. Biztos Trixie ötlete volt. Na, a jelmezbáloknál már csak a meglepetéspartikat utálom jobban. Van egy ötletem. Mi leszünk a meglepetés? Imádkoztál már? Meglepetés! Ez puszka izé volt. Biztos megint azok a... kukoricák. Csak egyszer ébrednénk arra, hogy nem kellett felébrednünk semmire. Ennek soha nem lesz vége. Fogadni mernék, hogy ezek is a... Hát de hok! Sindunga, ohne Papier. Was soll mit dem? Ich mag keine Komödianten. Fahren wir... Hé, ez nem stimmel. Hol van Ond? Kond. Mondtam már, hogy ő kösz. De tudtam előre, hogy nem fogod. Akkor jó. Kösz. Kiestem a formából. Ezt nem értem. A múltkor még igazi ahanycsapat voltunk. Én már akkor sejtettem, hogy nem lesz jó vége. Stoj! Elég morcosnak tűnnek. És durranó buzogányok is van. De még mekkora? És a golyó nincs nálunk. Teheld el a témát. Hogyan? Kérdezd meg, nem láttak-e véletlenül 600 000 magyart? Nem láttak errefelé 60 000 orosz? Hány? Micsodát? Olyanokat, mint mi, csak sokat. Hosszú sorokban. Nem bahátom. Olyanokat, mint uhaságod, még életünkben nem láttunk. Pedig láttunk pár egyet s mást. Tényleg képesek voltak elmenni nélkülünk? Fel sem ébresztettek. Csak nem tesznek ilyet. Ez lehetetlen. Egyszerűen itt hagytak bennünket. Ilyenek ezek a csúnya honfoglalók. A honfoglalásnak vége. Most végleg hazamentünk. Márra ki, minket speciál itt hagytak. Tartottunk tegnap egy kis búcsúbulit. Fí,
Őszinte észvétem. Lényeg az, hogy soha ne aludjanak az erdőben. És kehüljék a folklór műsorokat. És a hárremeket. És amikor már végképp nem bírjátok, aranyapáim, gondoljatok arra, ennél már csak rosszabb lesz. Én megmondtam előre. No, davaj, davaj! Láttátok ezt? Nem láttuk, aranyapám. Egyedül a tesólyom szemet képes kiszúrni egy bazinagy rózsaszín szekeret fél méterre mellettünk. Most mi ütött beléd? Nem csipem, aki röhögnek. Én sem. Én pedig szeretem, ha sikerem van. Milyen sikerről beszélsz? Talán megtaláltad a magyarokat? Töhötön Bahátomnak igaza van. Ínséges időkben az apró kis öhömök is kárpótolnak. Hát aprónak tényleg aprók voltak. És egyformák. Egy rakás, egyforma, vigyorgó törpe. És még ők röhögnek rajta. Hát, ha nekem egy rés lenne a szemem helyén, nem lenne kedvem röhögni. Hogy a fekete kefe fejükről meg már ne is beszéljek. Magyarok! Akkor utánuk! Já! Já! Rossz helyre tévedtem, nem találom az út elejét. Nem lehet véletlen ez a váratlan sötét, de nagy baj nincs még. Még nem készültem fel, de jött az éjjel és jött a vihar. Rossz óra ültem fel, és nem tudtam, mi zavar. De nincs még nagy baj. A napban nézek, álmodom, ketten lengünk egy lovon. A napban nézek, és van, ha kell, a magyar vándor mögött hely. Ülj fel. Na jó, ki szavaz arra, hogy átmenjünk, és ki arra, hogy ne? Ja? Und? Ő szoros ügyben nem szavazhat. Magam hészéről nem hajongok az ötletért. Fuha egy helynek tűnik. Egyetértek. Gyerünk a hegyen át. Az otthon ott volt, ahol bejártunk. Mindent 100 000-szer már. Tudod, már régen észrevettem, hogy szemedben én hazáig látok simán, ellátok simán. Rád nézek néha némán, az otthon visszanéz rám. Az otthon ott lesz, ahol megállunk. Ki régen felvett, rég nincs már. Magunkban súgjuk, csak tegyél le, mert ma végre megtaláltuk. Más lett a táj. Egy szívre szalad sok kis ér, sok szívet hajt egy cseppnyi vér. S ha messze lennél, elég lesz mindig 4 liter. Hazáig elmész ennyivel, ha menni kell, de most jönnöd kell. Hát kérlek. Hészemről minden meg van bocsátva. Nem csoda, hogy nem vártak meg. Ti is azt látjátok, amit én? Dehogy.
Csak a te sólyomszemet képes kiszúrni 600 000 magyart közvetlen a lábunk alatt. Hajt. Tudod, hogy felkavarja, ha sikere van. Jól vagy, Kond? Mondtam, hogy sírás lesz a vége. Azt mondtad, Kond? Tényleg fura egy hely. Mióta ücsörgünk itt? Fogalmam sincs. De jó helyen vagyunk, nem? A lehető legjobb helyen vagyunk, Drága barátom. Tévedtem. Az otthon ott van, ameddig ellát. Vaksötétben két szemünk. Vaklovak vagyunk, az éjben nincsen út és nincs kötésem, de mi el mégsem tévedünk. Hazajár, minden emlék hazaszáll. Hazavág, minden tezol hazaszáll. Egy szívhez szalad sok kis ér, sok szívet hajt egy cseppnyi vér. S ha messze lennél, elég lesz mindig 4 liter, hazáig elmész ennyivel. Ha menni kell, de most jönnöd kell. Hazaértünk, hidd el. Ti is azt látjátok, amit én? Attól tartok, Drága barátom. Elmennek. Hát akkor? Mire várunk még? Rád, aranyapám. Ja? Utánuk. Utálom. Mikor már több a soknál a jóból, és elsüllyednénk boldogan. Egy deszka úgy is feljön a hajóból, mert a vége még odébb van. Ha már csak vársz, hogy jöjjön a zárszó, vagy cserét kérnél szép szolidan. Beint majd megint egy régi zászló, mert a vége még odébb van. Messze még a vég, amíg engem látsz, messze még a vég, amíg rám találsz. Messze van a sípszó, a végjáték. Messze még a vég, amíg megismersz, messze még a vég, ami van egy perc. Messze van a sípszó, hát ne várd még. Ha szúr a szív, és fáj minden tekintet, csak égsz és már úgy hív a zuhany. Egy régi zászló azért még beinthet, mert a vége még odébb van. Messze még a vég, amíg engem látsz, messze még a vég, amíg rám találsz. Messze van a sípszó, a végjáték. Messze még a vég, amíg megismersz, messze még a vég, ami van egy perc. Messze van a sípszó, hát ne várd még. Lesz így, lesz úgy. A 3 pont is ott áll a végén, mert a vége még odébb van. Messze még a vég, amíg engem látsz, messze még a vég, amíg rám találsz. Messze van a sípszó, a végjáték. Messze még a vég, amíg megismersz, messze még a vég, ami van egy perc. Messze van a sípszó, hát ne várj.